Tehát én abban értek egyet, hogy a nemzedékünk arról szól, hogy inkább a Jobbik felé fordul, tehát nem a Fidelitás a Fidesz felé, és én ezt rossznak tartom, tehát a Jobbikot egyáltalán nem értékelem jónak, mert teljesen rossz felé fordul, és azt szeretném kérdezni, hogy lehet ennek jobbá tételi végül, tehát hogy lehet ezt jobbá tenni. Hogy lehet a Jobbikot jobbá tenni? Legjobbik. Na, haladjunk sorba, visszafelé. Tehát a Jobbik kérdése. Talán pont Zsófi, te mondtad a beszédedben, hogy fiatalon az ember általában forradalmár. Ez valóban így van, de mondjuk azzal egy vitát, kérdést nehezen lehet megoldani, hogyha felmerül valamilyen konkrét probléma. Tegyük fel cigánykérdés, ugye ami a Jobbiknak a best-of témája. Arra annyit mondunk, hogy legyen csendőr, meg ilyen radikális dolgokat, meg minél inkább magyarok legyünk, és azzal meg van oldva, azt hiszik, bizonyos problémakör. Tehát szerintem a Jobbiknak valódi válaszai nincsenek azokra a kérdésekre, amik a társadalmat foglalkoztatják, csak jól hangzó lózungokat elővesznek, és ezekre megpróbálnak ráülni. Szerintem a Fidesznek az országgyűlési kampányban ezért nagyon fontos legyen, nagyon fontos feladata ez, hogy ami korábban tabuként kezelt téma volt, arra legyenek hatásos és jó válaszaink, amit nem csak a fiatalok, hanem mindenki el tud fogadni, hiszen amikről Jobbik beszél, egyébként megoldandó probléma, de azzal nem lehet megoldani, hogy egy konkrét népességet, vagy a Magyarország egyik etnikai társadalmi rétegét azt úgy tekintsük, mint hogyha ők kollektíve bűnösek lennének, hanem a problémát azt kezelni kell. Emellett volt egy elnökségülésünk is most az előtt, és annak alapján el tudom mondani nektek, hogy Dömötör Csaba arról számolt be nekünk, hogy ugye az Európai Néppárt ifjúsági szervezetének az alelnöke, hogy jól látható azok a külpolitikai mozgások, hogy a Jobbik mögött milyen országok állnak. Olyan országok, amelyek nem feltétlenül a demokráciának a hívei, és ezek támogatják ezt a bizonyos politikai alakulatot. Nem hiszem, hogy aki magyarként annyira döngeti a vállát, az különböző országoknak a kiszolgálója lehet, mert a titkosszolgálati és egyéb módokon ilyenfajta támogatásokat kap. Tehát ez a Jobbik kérdését illetően.